Örülj, hogy beértél. Oké, gyerekek, becsengő. Mindent eltenni. Jó van, remélem ennyi volt. Most meg tanuljunk. Először is hallod, Wolf, nem tudod, mi volt a haszi? James. Te megmertél szólálni az órámon? Ó, tanárnő? Nem. Gyere kifelelni. Ahogy elnéztem, úgyis figyeltél az órán. Ó, szegény James. Na most mi van? Elkezded meg sajnálni? Remek. Menni fog, James. Én hiszek benned. Igen, tanárnő. Oké, miért úgy is figyeltél? Mondjuk legyen a 2-esből. Oké, mindent tudok. Aha, ezt látom. Oké, mondom. Mikor született Petőfi Sándor? 1960? Jó van, James? Nem. Jó, mikor volt az első háborunk? Nem tudom. Oké. Mikor született a Föld? Nem tudom, hát ezt honnan, de talán ezt honnan kéne tudnom. Hány rózsát fejek a férjemnek, hogy visszajöjjön? Ilyen kérdése is volt. Jó. Mikor születtek meg az emberek? Nem tudom. Tanárnő, én ezeket nem tudom. Ilyenek voltak egyáltalán könyvben? Mikor jöttek létre a boszorkányok? Most honnan tudjam? Jöttek sárkányok? Igen, vagy nem? Nem tudom. A dinok igaziból léteztek? Talán én inkább visszavegyek egy 1-essel. Én ezeket a kérdéseket nem akarom megválaszolni. Jó, 1-es. Nem baj, ügyes voltál, igaz, ugye? Igaz, hogy a óceán legmélyebb végétől kellett ezeket a válaszokat kirángatnod, de attól még ügyes voltál. Jó van, gyerekek, mert gondolom mindenki figyelt, ezért írunk ebből egy dolgozatot. Jó van, kezdem itt hátul. Ez is 2 nektek. Tessék. Na is, vége. Úgy látom, megcsináltátok. Kis viszem is. Oké, még ezen az órán megkapjátok. Jó van, készen lettek. Jöhettek érte. Mindenki elvette szóval, mindenki megnézheti. Mi meglepő. Csillagos ötös lett. Neked
Nekem csak 5-ös. De jó, az is jó. Megre kapok érte egy kocsit. Jó, a gyerekek, kicsengő. Remélem még van kaja. Én is. Jövünk. Hé! Ti meg mit előztök? Figyelj, hagynál minket választani? Azt megköszönném. Kis patkányok, vérszívók. Most megmutatom ki a patkány és a vérszívó. Patkány, vérszívó. Hívom az anyukámat. Én is. Így nem várhatnak egy nemesi származású lóval. És kutyával. Mi az? Egy levél. Kedves Szolyan, láttam, hogy milyen szép vagy, okos, meg korai, meg tudod, és nagyon megtetszettél. Aláírás, ... Na, mi volt az? Szerelmes levél. Ki lehetett az? Nem tudom, azt írtad, hogy aláírás, ... Amúgy nincs több óránk. Most megyünk haza. Sziasztok! Nem is sejtettem, hogy hívnak titeket. Talán... verekedős kis némácska. Miért kellett megütnöd? Mert én akartam. Jó, akkor ide figyelj. Nem verhetsz meg többször, vagy szólok az anyukámnak. És mit csinál az anyukád? Bedob a személytelepre? Nem is tudom, milyen veletek. Hát, igazából veletek ez már a hardcore pálya. Tényleg az undor pálya. Ügyes volna. Csak szólni akartunk, hogy lesz egy buli. Buli? De ugye nem lesz ott alkohol. Rendeznek egy bulit. És meg is a szervezője James. De biztos, hogy titeket nem hív meg? Mert lúzerek vagytok. Nem jövök. Nem jövök. Nem szeretnék bajokat. És szerintem Roxy hazudott. Biztos, hogy lesz alkohol. Ő olyan buliban nem megy, ahol nincs alkohol. Szia. Megüzenem Jamesnek. Szia, James. Szóval nem jön. Na és most menjünk. Hey, James. Mi van? Nincs itt Szolyan? Nincs. Akkor el is megyek. Tök jó.
Miért mész el? Mert én csak azért jöttem ide, hogy lássam Szajont. Ja, persze. El akarod rakni tőlem, mi? Mi? Ja. Lehet, hogy inkább nem is olyan kis patkány. Mindig egyedül van, meg ilyesmi, egyetlen barátnője van. Nem beszélhetsz így Szajonnal, főleg a háta mögött nem. No mi van, jön a szuperhős, megment mindenkit. Ezt kár volt elkezdenem. Aki egy patkány. Amúgy, Szeresd inkább a kis Scarlett-ot. Nem szeretem Scarlett. Nem érdekel. Szóval egy patkány vészívó, ahogy ők mondják. Loser. Nem beszélhetsz így vele. Te komolyan levertél. Most most gyere ide! Na, fiú! De nem beszélhetés. James, nyugodj már le. James eltört a lábát.